Igen, nem is tudom, hogy minek mondják ezt, ez az én kabalám, hogy egyet borulok minden versenyen, prológon leginkább, és aztán utána meg megyünk egy jót. Jól áll a hajam? Hála Istennek. Hála, letört a visszapillantó. És érdekes módon az egyik nagy hullámnál, amikor egyet ugrott az autó, mondom Dávidnak, elment a visszapillantó, mondom nem is volt faág. Melyik a kedvenc részed a pályán? Most már a célon pedig úgy megyünk át, hogy ilyen egy életem, egy halálom, és utána pedig még be lehet esni a bozótba, tavaly bele is estünk, mert nem veszed el, átmész rajta, és majd lesz valami. Ne dobd ki, mind a konyhára! De amúgy szép papusa! Ez nem ide volt, de hogy ilyen papus vagy. Milyen volt a mai napotok? Mondhatni katasztrofális. A szénhőmér megviccelt minket, a folyamatosan 110-et mutatott meg folyamatosan pirosan. Utána kiderült, hogy megbeszéltük, hogy 120 fokos nem is lehet. Nem foglalkoztunk a hőmérséklettel, bírja, nem. Nem is láttam sem. Tudunk menni, de bocsánat. Én fékeztem, lassítottam, láttam, hogy van ott egy szalag, tehát ugye el volt szakítva, és a szél meg pont befújta a jobb oldalra. És akkor Dávid is mondja, hogy mondom, itt? Nem, már kezdve odébb lesz. És akkor utána, ahogy elvettünk, rájöttünk, hogy hát ott kellett volna, úgyhogy ott vissza kellett fordulnunk, úgyhogy ott megint vesztettünk időt. Nagy hibánk nem volt, egyszer sem mentünk szembe a forgalommal, és nem követtünk el semmi olyan hibát. Keresem a szavakat, mert olyan minden úgy alakult, ahogy egyébként szerettük volna, és, de pedig nem tettünk érte túl sokat. Mentünk, csináltuk, úgyhogy egy életem, egy három, de toltam neki, de borzalmas volt. Nem fordult az autó, nem tudta, hogy mi fog történni, melyik gödör fogja végképp kitépni a futóművet. Sajnos a Grajeknek kigyulladt az autója, ezért volt még rajtunk előtt még egy fél órás szünetünk, és úgyhogy ott aztán jól bealudtunk, de gyakorlatilag a patakmederbe, ahogy leestünk, ott azonnal fölébredtünk, hogy mentünk most megint egy ilyen félrohadtat. Tegyesszünk egymással nagy forma, baszott jó volt! Milyen volt a prológotok? Hát a prológ az sima volt, azt megnyertük, azzal nem volt baj, de utána tudtuk azt, hogy a hosszú hullámoson azért majd fognak jönni hátulról, hogy utána el is engedtük a versenyzőtársunkat, úgyhogy nem volt baj semmi. Vagy gyorsabb az a kocsi, de hát egy prológot azért meg tudunk. Csapó 130! Milyen volt? Hát a prológot azt megint tetőn oldottuk meg a felét, úgyhogy, de most a másik oldalra borultunk, nem úgy, mint Bugacon, úgyhogy most fel van szentelve az autónak mind a két oldala, áll az égnek, több irányban már nem tudunk vele borulni, úgyhogy szerintem ezzel így nagyjából befejezzük ezt a kalandot. Okay, let's go.